Bográcsban fő a lecsós szelet a nyár köszöntő ünnepségen. Július 2-án szombaton összegyűltek a bátaszékiek a piac téren, hogy a szokásoshoz híven együtt ünnepeljék meg a település várossá avatásának évfordulóját. A gyerekeknek és a felnőtteknek is színes programokkal készültek a szervezők, még sütemény és lecsófőző versenyre is benevezhettek a vállalkozó kedvű lakosok. A Felvidéki Egyesület 15 fővel képviseltette magát a rendezvényen, és bár nagy volt a meleg, mégis a főzés mellett döntöttek. Felvidékieknél lecsós sertésszelet készül, amit a Tóth család jóvoltából fogunk megkóstolni. Tehát most már ez azt hiszem több év óta valahogy kialakult, lassan hagyományá vál, hogy Tóth Béla és kedves családja bevállalja az ilyen rendezvényekkor a főzés oroszlán részét. Most is így történt, tehát ők szerezték be a hozzávalókat, ők hozták a receptet, és ők készítik el a finom étket. Számos ételükkel már értünk el helyezést, tehát nagyon szeretjük, amit főznek, és nagyon hálásak vagyunk nekik, hogy főznek a csapatnak, és jó ízűen meg fogjuk enni, én biztos vagyok benne. Sokan nyaralnak, sokunknak más programja van, de azért a csapatnak a magja, illetve sok átfedés van itt a civil csoportok között. Van olyan táncoskánk, vagy táncos család, aki most éppen egy másik egyesület asztalánál, de az átjárás természetesen megvan, tehát itt is megkóstolják az étket a másik csapatnál is, illetve mi is barátként átmegyünk a többiekhez, és jól érezzük magunkat a nap folyamán. Kiírás az volt, hogy lecsós étel, bármilyen lecsós ételt készítsünk, és ezt ők találták ki. Azt mondták, hogy úgy konferáljam fel az ételt, hogy Felvidéki András kedvence készül most, ugyanis Béláék felvidéki család, ugye ez köztudott, és az egyik fia András kedvenc étele. Tehát ez már le van tesztelve, kipróbálták, és biztosak vagyunk benne, hogy a zsűrinek is el fogja nyerni a tetszését. Legalábbis bízunk benne. A Cikádor Főnix tagjai a süteményversenyre neveztek be. Almás rebarbarás pitét készítettek, aminek a tetejét a bátaszéki templom motívuma díszítette. Főzni most az idén nem főztünk, de sütni a feleségeink és a női tagok sütöttek, hát ez ugye nem a férfiak reszortja lenne. A főzés lenne itt a bográcspörgetés, meg közben az iddogálás az lenne a férfiak reszortja, de hát az idén elmarad, úgyhogy sütivel készültek. Nem teljesen a megmérettetése, de arra, hogy itt mi eszegessünk bele, és akkor jött a lehetőség, hogy a süti verseny, ó, ez is finom, az is finom, na akkor vigyünk bele, és akkor így bekerült, nem tudom, benne a személyi süteményünk is, ami meglátjuk, hogy meddig jutunk bele. Igazániból Cikádor Főnix Egyesület, és az Egyesülethez tartozó egy kicsit szélesebb kör, szülők, mit tudom én, barátok, így jöttünk össze. Fogalmam sincs, hogy hányan vagyunk, nem tudom megmondani, mert jövünk, megyünk folyamatosan, kinek a gyereke erre, kinek a gyereke arra, libbentel, tehát van azért program, mert a bokártól kezdve, a lupikon keresztül az édességig itt minden, ami gyerekeknek nyalánkság, ugye meg szemszájnak ingere, az, ennek azt nézik. Mi inkább maradunk a pálinkás pohárnál. Az egész napos programon a gyerekeket gokártozás, légvár, rendőrségi bemutató, csillámtetoválás és koncert is várta, sőt, a kánikulára való tekintettel még habpartival is meglepték az ifjúságot a szervezők, este pedig a Barbária együttes szolgáltatta a talpalávalót.